Kedves nézőink, 2015-ben már 22. alkalommal rendezik meg Hódmezővásárhelyen az Alföldi Állattenyésztés és Mezőgazdanapokat. Ezen a kiállításon az állattenyésztés 8 ágazata, a ló, a szarvasmarha, a sertés, a juh, a kecske, baromfi, a nyúltenyésztők, a halászat és vadászat, valamint az állattenyésztés és az ahhoz kapcsolódó növénytermesztés szakiparának legjelesebb képviselői mutatkoznak be. Bemutatom nézőinknek Jancsó Istvánt, a Magyar Sarulé Tenyésztők Egyesületének elnökét, aki az Abaúj Sarulé Mezőgazdasági ZRT elnökvezérigazgatója. Mikor alakult az egyesület, mi a célja és kiket képvisel? Üdvözlöm a Kurca TV nézőit! A Magyar Sarulé Tenyésztők Egyesülete 1992-ben alakult, innentől működik, mint egyesület, ezt megelőzőleg egyesülési formában működött. Minden fajtának szüksége van egy szakmai képviseletre, és ezt a szerepet tölti be a Magyar Sarulé Tenyésztők Egyesülete. Egyébként maga a fajta nagyon régóta, 1971 óta található meg Magyarországon. Akkor egy kormányhatározatnak volt a következménye az, hogy az ágazati specializációt meghirdette a kormány, amikor is a szarvasmarha tenyésztésben a tejtermelés és a hústermelés ketté vált, akkor importált Magyarország több húsmarha fajtát, Herefordot, Limuzint, Anguszt és többek között a Sarolét Franciaországból. Az egyesületünknek az a célja, hogy szakmai útmutatást, iránymutatást adjon a tenyésztőinknek, illetve a tenyésztés termelés ellenőrzés, ez egy kiemelt feladata, és ezt egy három fő stábbal látjuk el országosan, illetve most már nemzetközileg is van befolyásunk a sarolé tenyésztésre, Erdélybe, Székelyföldön végzünk ilyen tenyésztői segítő munkát. 2015-től érvényes támogatási struktúra tartalmaz-e kedvező elemeket? Gondolok itt az anyatehén a hízott bika támogatásra. A húsmarha tenyésztés rendkívül költségérzékeny ágazat, ebből kifolyólag következik, hogy a támogatás nélkül ezt sem lehet eredményesen csinálni. Természetesen nagyon szükséges az anyatehén támogatás, hízott bika támogatás, extenzifikációs támogatás. Gyakorlatilag, ha megnézzük egy vállalkozásnak az eredményességét, akkor tisztán látjuk belőle, hogy maga az árbevétel csak a költségeket fedezi, és a támogatás az, ami a nyereséget biztosítja, fejlesztési forrásokra ad lehetőséget. Önmagában mennyire életképes a húsmarha tenyésztés, vagy szükséges a szántóföldi növénytermesztés is? Azt figyelhetjük meg Magyarországon, hogy azok az állattenyésztő gazdaságok lettek sikeresek és tudtak nagy létszámú állatot tartani. Ez nem csak a húsmarha tenyésztésben igaz, de a sertéstenyésztésben, a tejtermelés terén is, hogy akiknek nagyon sok szántóföldjük volt hozzá, ők tudták ezeket az ágazatokat életbe tartani, hiszen beszéltünk róla, hogy az állattenyésztési ágazatoknak a jövedelmezősége az nagyon hektikus, de a szántóföldi növénytermesztésnek a jövedelmezősége az kiegyenlített, és az ott terület alapú támogatásokból képződött eredménye lehetett az állattenyésztési ágazatokat is életbe tartani. A továbbiakban is én úgy látom, hogy nagyon fontos lenne, hogy a mostani törekvésekkel szemben ezeknek a nagy állattenyésztő gazdaságoknak a földigényét biztosítani kell. A jelenlegi kormányzati stratégia mennyire kedvez a húsmarha tenyésztőknek? Köztudott, hogy nagy a területi igénye. Sikerült-e megőrizni azt a volument, ami a tenyészet fenntartásához szükséges? A kormány meghirdette a Földet a Magyar Gazdáknak programját. Ezt köztudott, hogy állami földet csak akkor lehet igényelni, illetve pályázni állami földterületre, hogyha állattenyésztést is vállal benne a gazdálkodó. Az a tapasztalatunk, hogy a gazdálkodóknak jelentős része a húsmarha tenyésztést választja. Hol a helye a sarulénak a magyarországi húsmarha fajták körében? Egyesületünk 160 taggal rendelkezik, és több mint 10 000 tehénnek a termelés ellenőrzését végzi. Tiszta vérbe 3 000 darab tehenünk van, és ennek a nagyságnak a hatását jóval meghaladja az, hogy Magyarországon szinte minden húsmarha fajta és húsmarha keresztezési konstrukciónál előszeretettel alkalmazzák befejezőként a sarolé tenyészbikákat. Ez rendkívül jó piaci pozíciót jelent számunkra.
Nemzetközi összehasonlításban milyen a magyarországi sarulé tenyészetek pozíciója a nyugat-európai tenyészetekhez képest? Egyesületünk nagy hangsúlyt fektet a nemzetközi kapcsolatok ápolására. Itt ezen az Alföldi Állattenyésztési Kiállításon is ez látszik, mivel nekünk mindig fontos, hogy nemzetközi bíráló végezze el a tenyészállatainknak a bírálatát, és általánosságban az a véleményük ezeknek a nemzetközi bíróknak, hogy a magyar sarulé tenyésztés színvonala nagyon magas szintű, megállja a helyét Európába, tehát amikor azt mondják, hogy legalább olyan színvonalon van már Magyarországon a sarulé tenyésztés, mint Franciaország, ezt már nem lehet fokozni, úgy gondolom. Nehezíti-e valami a húsmarha tenyésztők dolgát a gazdasági struktúrában? Gondolok az áfa szabályokra, a szürke gazdaságra, a tenyésztői fegyelemre, a zugbikák alkalmazására. A húsmarha tenyésztésnek nagyon kedvezett az, hogy a tenyészállatoknak az áfáját 5%-ra levitték, ez jót tesz a tenyészállatértékesítésünknek, hiszen azon gazdák, akik nem áfakörösök, nem tudtak mit kezdeni a 27%-os áfával, nekik az extra kiadást jelentett, és most, hogy 5%-ra levitték a szarvasmarhának az áfáját, ez rendkívül kedvező az ágazatnak. Generációváltás van a magyar mezőgazdaságban. Mennyire vonzó a fiatalok számára ez az ágazat? Az egyesületünk tegnap este tenyésztői vacsora estet rendezett, körülbelül 100 fővel voltunk jelen ezen, és azt kell mondanom, hogy jóleső érzéssel néztem azt, hogy a bölcsödés korútól a szépkorúakig minden korosztály képviselte magát ezen a rendezvényünkön, és tulajdonképpen itt ezen a három napon is minden korosztály megfigyelhető. A húsmarha tenyésztést szívesen választják azok a gazdálkodók, akik egyáltalán állattenyésztéssel akarnak foglalkozni. Nincs annyira nagy lekötöttsége, mint például egy tejtermelő tehenészetnek, de állattenyésztés nélkül a mezőgazdaság nem teljes, és ez egy kellemes állapot nekünk. Köszönöm a beszélgetést. Én is köszönöm. Bemutatom nézőinknek Unnenhofen Péter, marketing igazgatót az Axial Kft-től. A 2014-es évet kimagasló eredményekkel zárt az Axial Kft. Az idén milyen eredményeket várnak? 2014-es évet igen szép eredménnyel zártuk. Bízunk benne, hogy az idejében is el tudunk érni hasonló sikereket, bár ez ugye nagyon sok mindentől függ. Ez függ a vásárlói kettő, függ a pályázatoktól, az időjárástól, és ugye a rengeteg belvíz, illetve bizonyos helyeken csapadék hiány, ez ugye nagyban befolyásolja a vásárlási kedvet, illetve mert ugye az aratásnál ugye a terményeknek a hozamátlagat, de bízunk benne, hogy meg tudjuk legalább közelíteni a tavalyi évet. Változtak-e a piaci igények? Még mindig a nagygépeké a főszerep? Nem csak a nagygépeké a főszerep, hanem ugyanúgy a kisgépeket is keresik. Egy kisebb fajta piaci átrendeződés az nyilvánvalóan látható. Biztos, hogy a földeket meg kell művelni, gépekre folyamatosan szükség lesz, kisebbekre is, nagyobbakra is. Igyekszünk a teljes portfólióval kiszolgálni, akár egy 100 hektáros gazdaságot, ugyanúgy mindig 3000 hektáron gazdálkodó gazdaságot is, úgyhogy állunk elébe ezeknek a kihívásoknak. Nőtte az igény az állattenyésztést kiszolgáló gépek iránt? Ugye az állattenyésztés, állattartási ágazat is nagy fejlődésnek indult Magyarországon. Igen, nőttek ezen igények, és amit itt látható mellettem az RMH-nak az önjáró takarmánykeverő és kiosztókocsija, ugyanúgy egy kisebb gél csúszókormányzásos rakodógépre mind-mind szükség van a gazdaságok számára, és ezeket hála Istennek keresik, és ebben az állattartási szegmensben is, nem csak a mezőgazdaságban, igyekszünk segíteni partnereinknek, és minél jobb gépeket, minél jobb szolgáltatásokat javasolni az ők számukra, és kínálni az ő számukra, részükre. Az állattenyésztési napokra még milyen gépekkel készültek? Az állattenyésztési napokra ugye készültük az RMH takarmánykeverő kiosztókocsival, Class Jaguar silózóval, Class kaszával, gél csúszókormányzásos rakodógéppel, Manitou rakodógéppel, fentraktorral, pótkocsival, illetve még egy Class bálázóval is, úgyhogy igyekeztünk egy egész színes palettát elhozni. A teljes palettákat sajnos nem tudjuk elhozni erre a kiállításra, mert kevés lenne ez a terület, de igyekeztünk a gazdák számára érdekessé tenni ezt a kiállítást, és olyan információkkal, kollégáim által, olyan anyagok átadásával, amiből még plusz olyan információkat szerezhetnek a gépeinkről, amiből
tudásvágyukat ki tudják elégíteni, és reméljük, hogy tudjuk őket segíteni a további munkájukban. Köszönöm szépen. Én köszönöm. Bemutatom nézőinek Hevesi István gazdálkodót. Kérem, mondja el a nézőknek, hogy mivel lepte meg a vásárlátogatóit. Meglepetés? Hát ez már hagyomány, ugye 22. állattenyésztési és hódmezőgazda napokon vagyunk most. Sokadik kiállítás. Hát ha meglepetés, hoztunk két tenyészkocka csoportot, egy magyar nagyfehéret, meg egy magyar nagyfehérszem magyar lapály F1-eset, 3-3 állatot, ebből 3-at már eladtunk, majd most délután 13:30-kor várjuk, hogy a zárverésen reményeink szerint a másik 3 is el kell. Miért tartja fontosnak, hogy részt vegyen az alföldi állattenyésztési napokon? Egyszerű, nagyon egyszerű erre a válasz, aki nincs itt, az meghalt. Nagyon jó marketing, nagyon jó reklám, egész évben ebből élünk. Köszönöm szépen a beszélgetést. Én is köszönöm a lehetőséget. Bemutatom nézőinknek Balatoni József egyéni vállalkozót. Kérem, mondja el a nézőinknek, hogy mivel foglalkozik a cég, mit gyártanak, vannak-e újdonságok, mióta nem találkoztunk? Hát szeretném elmondani, hogy a cégünk az 92-ben hoztuk létre, tehát majdnap már 23 évesek vagyunk, tehát pont legteljesebb férfi korba. Csak szárazáru gyártással foglalkozunk, tehát szalámik és kolbászok gyártásával. Tulajdonképpen szinte minden hús alapanyagból készítünk termékeket, tehát készítünk sertésből, marhából, lóból, birkából, kecskéből. Van egy baromfi vonalunk, pulyka, liba, kacsa és baromfi. Szürke marhából, mangalicából, van egy szarvasvonalunk, szarvas, vaddisznó, ősz, stuc, és hát a magyarországi bioszalámi termelésünk a 70-80%-át szárazáruban mi gyártjuk, hortobágyi bio alapanyagból. A Biokontrol Hungária szigorú ellenőrzése alatt dolgozunk. Szeretném elmondani, hogy mi az ősi magyar hagyományokra, a naturalizmusra építettük fel a projektunkat, és ebből mi nem engedünk. Tehát nálunk mi semmit nem keverünk, se alapanyagba, és semmilyen olyan adalékanyagot, ami a mai modern világban gyakran használnak, starterkultúra, egyéb más ilyen ízfokozókat, mi ezeket nem használjuk. Mi ennek következtében a termékeink egy folyamatos, tehát a betöltés, füstölés után egy folyamatos vízelvétellel érlelődnek, és érjük el tulajdonképpen a 28% alatti állapotba a készáru állapotot. Milyen termékeket gyártunk? Hát, ahogy említettem, alapvetően háromfajta nagyobb csoportot tudnák kiemelni. Vannak a paprika nélküli, tehát a fehér termékek, vannak a paprikás, tehát nem csípős, és a csípős jellegű termékek. Új termékeink, tehát a hagyományos régi termékeink mellett szeretném a különleges termékeinket megemlíteni. Többek között olyan termékünk is van, amit nem hiszem, hogy rajtunk kívül valahol gyártanak, például dél-afrikai tüdős harcsa halfiléből halszalámit. Olyan különleges fűszerezési termékünk van, mint a borszalámi, ami tulajdonképpen szintén természetes borporral és forralt bor fűszerezéssel van megtuningolva. Legújabb fejlesztéseink a pulykahúsból készült csokis pulyka. Hogyan születnek ezek az új termékek? Ezek teljesen természetesen, nem görcsölünk, hanem tulajdonképpen maga az élet adja ezeket a dolgokat, tulajdonképpen csak elmondok egy példát, például a frukta gyümölcsízesítésű szaláminek, amivel innovációs nagydíjat nyertünk az Anugán, ennek a története a következő. Egy kínai étterembe étkeztünk, és tulajdonképpen a natur hús mellé kaptunk különféle gyümölcsöt, ananászt, narancsot, stb. És egyszer csak így vezetés közben úgy beugrott, hogy mi volna akkor, hogyha ilyen jellegű ízvilágot a szárazárba megvalósítanánk. És tulajdonképpen elkezdtem ezen gondolkozni, és létrehoztam ezt a terméket, ami papájára alapuló gyümölcsfűszerezésű, és narancs, sárga barack, kiwi irányba van tulajdonképpen elvíve, tehát így jött létre ez a különleges termék. Kérem, mutatkozzanak be a nézőknek, honnan jöttek, mivel foglalkoznak. Szikszai Balázs István vagyok, mi mind a ketten Csanádpaltáról jöttünk. Az én családom juhászattal foglalkozik, már több mint 100 éve. Én, amit tudunk, visszamenőleg én 6. generációs vagy 7. juhász leszek, ha leszek. Milyen viseletet láthatunk Önön? Ez részben délalföldi, a mellény egy
Szentesi Szabó munkája, Jordán Zsigmondé. Ezek juhászpittykék, amik vannak a mellényen, ez pedig egy délalföldivé átalakított debreceni szűr, legényes szűr. A bőgatya meg ugye ez egy, ja meg a délalföldi bicskatartó, mifelénk ilyen bicskatartót használtak, nem a nyersbőrből készültet. Ez Pántya Pálnak a munkája, királyhegyesi gulyás volt. És a bőgatya ugye errefelé inkább a gatyákat szerették, Dunántúlon a pantallót, Hortobágyon a kék gatyát, itt meg ez a fehér gatya volt a viselet, meg a budgyos ujjóink a juhászoknak leginkább. Milyen jövőbeli tervei vannak a juhászattal kapcsolatban? Hát most ugye elvégzem ezt az iskolát, még egy hónapom van, bő hónapom, utána a vizsga időszak után hazamegyek és édesapámmal folytassuk a juhászkodást. Kapok egy kisebb falkát, saját falkát, és azzal fogok eleinte gazdálkodni. Majd a fajtánkat, az őshonos cigáját népszerűsíteni, mind magát a fajtát, mind a termékeit. Szóval ilyesmire gondoltam igazából. Sok sikert kívánok hozzá, köszönjük szépen! Én is köszönöm szépen! Kérem, mutatkozzon a nézőknek! Én Udvari Rudolf vagyok. Hát, igazság szerint az egy délalföldi viselet. Egy mellény, egy ing, bőjú, egy bőnadrág és egy csizma. Mit tanult, mivel foglalkozik most, milyen tervei vannak a mezőgazdasággal kapcsolatban? Jelenleg makondolok a Lam Józsefbe, mint gépi forgácsoló, most első éves, utána azt el szeretném végezni, és majd szeretnék közéig csatlakozni és segítkezni. Bemutatom nézőinknek Bakó Gábort, aki egy magyar fejlesztőcsoport társvezetője. Önök ide a kiállításra hoztak egy multikoptert. Mit lehet erről tudni? Ez egy 8 rotoros kis helikopter, aminek az a célja, hogy felméréseket végezzünk vele, vagy felméréseket végezzenek vele különböző területekről, és a végeredmény egy légifelvétel térkép. Egy olyan térkép, ami egyesíti a részletgazdag fényképfelvétel és a térképeknek a geometriai tulajdonságait, tehát nagyon pontosan lehet rajta lokalizálni különböző növénybetegségeket, vagy különböző eróziós foltokat. Tehát mind az erdőgazdaság, mind a mezőgazdaság számára nagyon hasznos lehet. Sok multikoptert láttunk már, úgy látom, hogy ez egy kicsit komolyabb. Beszélne erről a nézőknek? Igen, több kategória létezik, tehát van a játék kategória, e fölött vannak belépő kategóriás kopterek 1-2 millió forintért, amelyekkel már egész komoly repüléseket lehet végrehajtani, és vannak olyan eszközök, amik viszont nagyon komoly szenzorokat is elbírnak. Ez az eszköz például 3 kilóig tud fölemelni bármilyen mérőműszert, úgyhogy a repülő laboratóriumnak készítettük eleve, és kivételkülő szoftverrel, munkaállomással van ellátva, ami azt jelenti, hogy a felvételezéstől a konkrétan az izobusz kompatibilis térképállományokig elkészíthetünk vele mindent. Tehát egyben egy csomag, és ezzel is több. Milyen jövőbeli terveik vannak a multikopterrel a mezőgazdaságban? Most jelenünk meg a mezőgazdaságban igazából, mert főleg természetvédelmi és erdőgazdasági feladatokat végeztünk eddig, valamint különböző település szerkezeti elemzéseket, és a mezőgazdaság területén nagyon szeretnénk a herbicid kijutatást optimalizálni, ami azt jelenti, hogy ez a természetvédelmének nagyon fontos, mert kevesebb vegyszer jut ki a környezetbe, a gazdáknak meg még fontosabb, hiszen spórolnak vele, mert csak a megfelelő helyre ültetják ki a vegyszereket, és ezen túl pedig szeretnénk meg foglalkozni a tápanyag kijutatásnak a szabályozásával is. Köszönöm szépen, sok sikert kívánok! Nagyon szépen köszönjük!